csak szívünk lát. Jöjj bármi, te mindig tud, hogy állod itt a föld. A hömbölyben folyók, az erdők és mezők. Ez az otthonunk, itt kell élnünk, voltunk és jövünk. Minden hozzád fűz, álva bennünk testet öt, így lesz az örökké. Magyarnak lenni büszke gyönyörűség, magyarnak lenni nagy s szent akarat, mely itt reszket a Kárpátok alatt. Ha küszködőn, ha szenvedőn, ha sírva, viselni sorsunk, ahogy megvan írva. Lelkünkbe szíva magyar földünk lelkét, vérünkbe ontva ősök honszerelmét. Féltön borulni minden magyar rögre, s hozzátapadni örökkön, örökre. Magyarságunk bennünket összekapcsol, minket nem szavak, nem jelszavak, nem jelvények, nem mi voltunk mesterséges üres definíciói kapcsolnak össze, hanem nemzedékek öntudata, akarata, hagyományai. Járjatok be minden földet, melyet Isten megteremtett, s nem akadtok bizonyára a magyar nemzet párjára. Vajon mit kell véle tenni? Szánni kell-e, vagy megvetni? Ha a föld Isten kalapja, hazánk a bokréta rajta. 1000 éve, hogy a nemzet itt magának hazát szerzett, és ha jönne most halála, a jövendő mit találna? Mindenki arról beszélne, hogy itt hajdan magyar éle. S a világtörténet könyve, ott sem lennénk feljegyezve. És ha lennénk, jaj mi nékünk, ezt olvasnák csak felőlünk. Élt egy nép a Tisza táján, századokig lomhán, gyáván. Ó, hazám, mikor fogsz ismét tenni egy sugárt, egy kis fényt megrozsdásodott nevedre. Mikor ébredsz önérzetre? Thank you.
tőke nekem. Van-e más, amiben hiszel, ha már nem marad semmi sem? Szabadság, szerelem, edett tőke nekem. Visz az út valami felé, amit nem volt még talán. Sosem nincs új világ, a régi él tovább. De hinni kell, hogy van remény, bár nincsenek csodák. Talpra magyar, híja haza! Itt az idő most, vagy soha. Rabok legyünk, vagy szabadok? Ez a kérdés, válasszatok. A magyarok istenére esküszünk, esküszünk, hogy rabok tovább nem leszünk. Ott áll majd a krónikákban. Neved? Pesti ifjúság. A hon, a halálórában benned lehet a orvosát. Petőfi Sándor, Vasvári Pál, Irinyi Dániel, Irinyi József, Jókai Mór, Oroszhegyi Józsa, Pálfi Albert, a Március ifja. Szolgasságunk idejében minden ember csak beszélt. Mi valánk a legelsők, kik tenni mertünk a honért. Mi emeltük föl először a cselekvés zászlaját. Mi riasztók föl zajunkkal nagy álmából a hazát. A földet, mely koporsó volt, s benn egy nemzet a halott, megillettük, és 14 mélyomszív föld dobogott. Egy szóvá, s egy érzelemmé olvadt össze a haza, az érzelem lelkesülés, a szószabadság vala. Ó, ez ritka szép látvány volt, s majd ha fénül a világ, elmondják az unokáknak ezt a kort a nagyapák. Mit kíván a magyar nemzet? Legyen béke, szabadság és egyetértés! Kívánjuk a sajtó szabadságát, a cenzúra áttörlését! Felelős minisztériumot Budapesten. Évenkénti országgyűlést Pesten. Törvény előtti egyenlőséget polgári és vallási tekintetben. Nemzeti őrsereg. Közös teherviselés. Úrbéri viszonyok megszüntetése. Esküdtszék képviselet egyenlőség alapján. Nemzeti bank. A
katonaság, esküdjék meg az alkotmányra, magyar katonáinkat ne vigyék külföldre, a külföldieket vigyék el tőlünk. A politikai státuszfoglyok szabadon bocsátassanak. Unió, egyenlőség, szabadság, testvériség! Fel a bágyat kőpárnáiról. Beteg, megzsibbadt gondolat. Kiálts föl érzés, mennyögél. Elfojtott, vérző szív alatt. Ó, jöjjetek ki, láncra vert rabok. Lássátok a boldog dicső napot. S a honra, mely soká tűrt veletek, derült, vígaszt és áldást hozzatok. Szól a cenzor. Vétó. Megtiltom ezt. E hasáb üres marad és fehér. S az üres lapon gyúlnak lángbetűk. Betűk, mint a tűz. Betűk, mint a vér. Szól a cenzor. Vétó. Hatalmam nagy. A semmiségbe vetlek vissza én. S a fehér lapról láthatlan sorokban feltámad az elítélt költemény. Szól a cenzor. Álom. Megfojtalak, hogy lásd a napfényt, én megtiltom néked. Szól az ige, én öröktől vagyok, s nem érintnek halálok, születések. Szól a cenzor, ez férfi munka volt, ma nem olvasta senki a lapot. Szól a fehér lap, tévedsz, jó uram. Láthatlanul mindenki olvasott. Thank you.
színe. Akár a rab ítélethirdetéskor. A második. Mint katonák, kik eltévedve most nagy és puha csomókban hullanak alá. S a harmadik. A harmadik színe te vagy. Gyönyörűséges, háromszínű lobogóm. Konok hűséggel hordozom az úttalan bozótokon. Seb a vállam, és seb a markom, de fogom, viszem és megtartom, s fogcsikorgatva hirdetem. Nem ért véget a küzdelem, mert valami még megmaradt, görcsibbasztja a markomat. De markomban még itt a szó, a láthatatlan lobogó. Erekjém kincsem, fegyverem, magasra tartom, s lengetem, és védem foggal és körömmel, vaddűvvel és őrült örömmel, és mentem mindenek által, intépő, végső akarással. Dúlt otthonom rég összedőlt, kifordult alulam a föld, társaimat ár elsodorta, mögöttem még a poklok pokla. Előttem vadsziklák merednek, de ne kivágok a meredeknek. Mert élek még, ha törten is, ha vérben is, ha görcsben is, még ha utolsó is vagyok, kit az özönvíz meghagyott, de harcom végig harcolom, s a lobogót megmarkolom. Megmarkolom, és nem hagyom, ha le is szakad a két karom, ha két lábam térdig kopik, de feljutok a csúcsokig. S utolsó jussomat, a szót, ezt a szent tépet lobogót, kitűzöm fent az ormokon, s a csillagoknak meglobogtatom. Meddig alszol még hazám? A kakas rég felkelt, kukorékolása rég hirdeti a reggelt. Meddig alszol még hazám? A nap is föllépett, beőzőlő sugara nem bosszantja képen. Meddig alszol még hazám? A veréb is fenn van, telhetetlen bendejét tömi asztagodban. Meddig alszol még hazám? Míg rád nem gyúl a ház, míg a félrevert haram föl nem lármáz. Meddig alszol még hazám? Szép Magyarországom. Föl sem ébredsz már talán, csak a más világon. Én a forradalmat a népek szent jogának tartom és vallom, de egyszer s mint oly végeszköznek tekintem, melyhez a népeknek csak azon esetben szabad nyúlniok, midőn vagy nemzeti létüknek, vagy jogaiknak, s szabadságoknak akár visszaszerzésére, akár megvédésére más módjuk nincs. A névszava fenyítő üstökös. Feltűnik olykor, elhalványul kigúnyolják, de egyszer visszatér, s kihánja a földet sarkaiból. Robok fölláznak ifjú serege. Villog tekintet, világbíró kardunk. Künn a mezőkön harsog a tavasz, harsogó tavasz kísérd el a harcunk. Mert a jó ügynek végre győzni kell. Ellensége még a hatalom. Kicsiny, kicsiny még a mi seregünk. De akik vagyunk, mind elszánt férfiak, s a ott a többség, itten az erő. Mert a mi fegyverünk élesebb, mert az igazság a mi fegyverünk. Thank you.
mennyi szív, ami századok múltán is tenni hív. Most is új erőtem és szelkesít, hogy nagyjál légy megint. Bár csak értenénk a múlt intő szavát. Az égre vésett jelzést, mi csak szívünk lát. Jöhet bármi, de mindig tud, hogy áldott itt a föld. A hömpölygő folyó, az erdők és mező. Ez az otthonuk, itt kell élnünk, voltunk és jövünk. Minden hozzá fűz, álma bennünk teste tört. Lesz az örökké. Mennyi érzelem és szenvedély, mely a téli farkban is visszatér. Mindig új tavasz vár és jót remél, hogy benne ad, hogy ér. Nem a gyűlölet a gyávaság, csak a szeretet az, ami visz tovább. Hogy szemnapokban is mindig lesz a mások fájdalmát. Bár csak értenénk a múlt intő szavát. Az égre vésett jelzést, mi csak szívünk lát. Jöhet bármi, de mindig tud, hogy áldott itt a föld. A hömpölygő folyó, az erdők és mező. Ez az otthonunk, itt kell élni. Minden hozzá fűz, álma bennünk teste tör. És a gyermeked azt kérdezné, miért vagy büszke rá, hogy miért szeppettál bárminél. Tanítsd meg neki, hol költöink énekét, hogy miért el bennünk a hűség. A síron túl is még, de bármi, te mindig tud, hogy áldott itt a föld. A hömpölygő folyó, az erdők és mező. Ez az otthonunk, itt kell élnünk, voltunk és jövünk. Minden hozzá fűz, álma bennünk teste tör. Így lesz az örök. Kelj, magyar ifjúság, légy te virág magad, nem drótos füzérbe görbítve, légy szabad virág, szabad földön, hogy árván maradva megrablott birtokán mondhassa a magyar. Kicsi az én szobám, kicsi, de nem börtön. Avagy virág vagy te? Légy virág, légy vigasz. Legyen lelked szabad, legyen hangod igaz az ő ünnepségén. Koporsó tömlöcét, aki elkerülte, most hazug koszorúk láncait ne tűrje leve emlékén.